Először is köszönöm, hogy lehetőséget kaptam azért, hogy beszélhessek. Szerintem azt, hogy a Magyarországgal való kapcsolat már nagyon régóta van Bangladessel, és Banglades hálás, hogy olyan diákok, mint mi ide jöhettünk, és annak idején végeztünk az egyetemet, meg most, és utóbbi pár éve újra kezd az egész ösztönzés, amiért jönnek ide a diákok. Azt, hogy egy ilyen történetet megtörtént Bangladesbe, az előtt is volt ez a cselekvés, aki már ez az alapítvány, aki 10 éven keresztül szerintem Bangladessel dolgozik. Ez a magyar misszió, ami cselekvés, az nem csak ez az iker gyereknek a elválasztásnál kezdődött, az előtt is volt, hogy Gergő oda ment, meg a Bangladesre, előtte 10 éven keresztül folyamatosan volt azt, hogy a Bangladesbe ment, és plastikai műtét végzett, és volt egy időszak, amikor meg rosszabb volt a helyzet Bangladesben, nem volt a plastikai sebészek, nem voltak az a lehetőségek, hogy égett sérüléseket tudjanak végig segíteni azon, és azon keresztül egy kapcsolat már alakult előtte, csak emberek nem tudtak. Bangladesnek a 160 millió ember csak akkor jött rá ez a magyar-Banglades kapcsolatról, amikor egy nap láttunk az újságban, hogy tessék, oda egy gyerek, már két gyerek, ami össze van nőve, egy olyan gyerek van, akit majd, ami nagyon ritka eset, nagyon ritka orvosi, tudományos eset, és az majd Magyarország segít, ezt elválasztani ezt a két fejt. És itt jött, hogy a miniszterelnök asszony maga, mint egy ember oda jött, és akkor kért én tudomásom szerint a Gergőtől, hogy akkor lehessen ezt Bangladesbe csinálni. A Banglades egy szegény ország, mi is tudjuk, és ott az orvosi lehetőségek kevesek. Amikor Gergő először ment, nem ez a gyerekkel kezdődött az egész, az előtte egy 10 éven keresztül Gergő folyamatosan ment, Pataki, hogy ott a sebészi szempontból a plastikai műtéteket végezzen, ahol és pont egy olyan időszakból, amikor Bangladesben tényleg nagyon szükség volt, mert sok baleset volt, sok politikai helyzetek miatt, sok esetek voltak, amikor kellett ezt végig hajtani, és nem volt Bangladesben szerintem egy-két ember volt, aki tudta volna segíteni, és meg olyan műtő se volt. És így alakult ez a kapcsolat, ami lehet, hogy ez a két gyereknek az eset, amikor előre jött, hogy na tessék, itt van egy gyerek, ami teljesen vidékból, szegény gyerek, akit lehozták városba, és akit kellene egy olyan ritka műtétet végezni, ami tényleg nem csak Banglades, hanem a mellettebb semmelyik országnak nem volt lehetőség. És persze mi büszkék voltunk, és nagyon-nagyon örültünk, hogy Magyarország mellette állt, de nem szabad elfelejteni, hogy ez nem csak Magyarország mellett áll, hanem egy ilyen szoros kapcsolat volt, ami előre jött, hogy Banglades és Magyarország akar egy ilyen csinálni. És plusz mellette jött a katonai kórház, akik tényleg összes bangladesi egy 100 emberes csapattal, mellette áll a magyar 40 emberes csapattal. És ezt a kapcsolat, ezt a lehetőség, ez Bangladesben végezni egy ilyen műtétet, ez tényleg nagyon nehéz, hogy persze technikailag sokkal egyszerűbb lett volna Magyarországon végezni, de azt, hogy Bangladesben végezte, plusz azt, hogy úgy végezte ezt a műtétet, hogy mellettem a bangladesi orvosok is tanultak. Tanult azért, abból nem csak a műtéti szempontból, ott volt gyerekgyógyászok, ott volt a nefrológusok, ott volt a más orvosok is, aki ez az esetet, hogy lesz, mi lesz, és nem lehetett tudni, hogy mit fog történni az a műtasztalon. Mindenki, aki kint vártunk, az nagyon féltünk, és tényleg műtét után is mi nem gondoltunk, hogy most ezt a majdnem 2 év elteltvel ezt a két gyerekről fogunk beszélni, mert tényleg ezek ritka esetek, és ilyen műtéteknek ekkora nagy siker, hogy mind a két gyerek mai napig él és egészségesek. És jó, lehet, hogy egyik kicsit gyengebb, másik így erősebb, de meg visszamenni, amikor a vidékre visszament, egy olyan vidékre, ami igazán Bangladesen egy vidéken, visszavinni, ehhez tényleg egy csapatmunka kellett. És az nem beszélve, hogy ez a siker, ez nem magyarországi siker, vagy orvosi siker, vagy az egész világon nagyon ritka eset. Ez egy ilyen összes kapcsolat Banglades magyar és a Bangladesen belül a katonai, nem katonai
kórházaknak, az orvosoknak, meg a CRP volt itt, akik rehabet csinálják, utána CRP, meg a más rehabes csoportok, pszichológusok, mindenki, amikor együtt dolgozik, akkor tényleg egy ilyen sikere lehet. De ez szerintem nagyon ritka több millió eseten belül egyszerre szokott történni. És nem szabad elfelejteni, hogy most beszélünk így nyugodtan, hogy jaj, milyen volt, hogy csináltuk, de beleértve azt kell gondolkozni, hogy az a két gyerek mai napig él, és egészségesen, és nekünk azon kellene gondolkozni, hogy addig nem lesz zárva ez a téma, ameddig ez a két gyerek élni fog. Az legyen 2 év, 3 év, 5 év, 10 év, és nekünk biztosítani kell, és folyamatosan hálás vagyok, hogy a Péterek folyamatosan azt, hogy az a vidéken van, de folyamatosan tartják minden napra, ez a pszichológus Zsuzsá, meg a Péterek, hogy ezek hogy vannak, hol vannak, milyen vannak, és azért szülő is nagyon örül, hogy nem kell félni, hogy most a vidéken vagyok, nincs senki, már el van zárva ügy, és a magyar szempontból is, meg cselekvés alapítvány szempontból is, azt, hogy ők folyamatosan tartják kapcsolatot. Meg Zsuzsa múltkor megkérdezte, hogy kell-e olyan gép, vagy kell-e olyan dolgok, ami mindennapi életet könnyíti nekik a vidéken, hála Istenem, nem kellett, én mondtam, de akkor is, persze, hogy ha lenne, akkor jó lenne, de azt, hogy ők egészségesek, és két külön ember, az bármikor, amikor Bangladesbe bárkit megkérdezel. Előtte nem tudom Magyarországról mennyi ember tud, de ez a cselekvésen keresztül, ez a összenővő fejet elválasztva, 2 gyereket, bármikor emberek ott mondja, hogy tudja, hogy azt, igen, tudom, az a Magyarország, hungári. Ez a hungári szó az nagyon szépen előjön normális, átlagos, vidéki vagy bármilyen emberek előtt, amikor mi megmondjuk azok 2 gyerekről. Pont ugyanaz, amikor idejöttem Magyarországon, most látogatóba, megkérdeztem, és akkor mondta, bangladesi vagy? Tudod, akkor ott volt az a ikernek a szedválasztva, még így, meg úgy, amennyire tud ember. És ez a 2 országban ezt végig hallani, hogy egy nagy téma volt, és akkor egy sikeres téma volt, ez nem lehet vitatni. Erről nem lehet vitatkozni, erről nem lehet kérdőjelezni ennek a sikeréről, ennek a hogyan lett, meg mi lett, mi volt, mert mi látunk két gyerek most ott, rohangál a család között, a szüleinek a mosolya. Persze vannak napok, rossz napok, de az apukája mosolyog, anyukája mosolyog, a rokonai mosolyog, és állandóan tudják, hogy ott valahol van pár ember, aki folyamatosan gondoskodik róluk. És bangladesi oldalról büszkék vagyunk arra, hogy egy ilyen műtét, ami nem lehetett volna egy ilyen erős csapat nélkül Bangladesben végezni. És erre büszkék vagyunk, hogy tényleg ez megtörtént Bangladesben, és hálásan köszönöm. Nem tudok másképpen köszönni, mert csak annyit tudok mondani, hálásan köszönöm Magyarországnak, hogy mellettünk állt, és ez a 2 teljesen vidéki gyerek mellett áll, hogy ők megélnek. Soha nem gondoltunk volna, hogy ez ekkora sikere lesz. Az, amikor mosolyog a gyerek, és oda rohan, vagy amikor te hívsz a nevet, és akkor odafordul, vagy nézi, és mosolyog, ez engem nagyon-nagyon hat, mindig, ez az egy. Másik, anyukája, tudja egy fejlődő ország, Banglades vidéken, egy ilyen anyának milyen lehet. Azt, hogy anyukája már sokkal előre lát, és gondolkozik, hogy mit fog csinálni, újra kezdeni az életet. Ez neki egy új életet adott. Abszolút egy anukájának egy új életet. Apukájának persze ez más, hogy a könnyítés, egy terheles könnyítés jelent, mert a semmelyik családban, vidéken vagy nem vidéken, Bangladesben vagy Ázsiában nem fogadják egy ilyen gyerekeket olyan könnyen, vagy olyan jól, de ezeket, hogy látom, vagy gondolom, nekem minden pont, minden dolog nagyon megható egy ilyen. És a műtét során azt gondolják, persze, azt, hogy bement a kórház műtétbe, két fej összenyúl egy dolog, egy ember, és visszajött, vagy következően már láthattunk 2 külön gyerek. Ez nagyon megható volt. Kint voltunk nem csak 1 vagy 2 orvos, hanem mondtam majdnem 100 körül bangladesi orvos, de ezek profok, ezek nem azt, hogy csak kis fiatal orvosok, minden
témából a legjobb orvosokat oda hoztunk, oda zöldítettük, hogy mindenki oda legyen, és mindenki persze akarta, hogy ott legyen, és vártunk is, hogy mikor jön a legjobb pillanata, hogy halljuk a jó híret. És amikor utána is féltünk, persze, mert lehetőség van, következő 6 órán belül, 12 órán belül, egy napon belül bármi történjen, de nem emlékszem azt az magyar csapat, aki ott volt kint, akkor az megtette a saját, nem csak azt, hogy minden megtette, hanem tényleg azt biztosította, hogy egy olyan szintű egészségügyi ellátást biztosította a magyar csapat, aki kint volt, mint Európában lenne. Én neurosebésznek készültem, amikor már kezdtem tanulni, Szingapurban kezdtem azt az egészet, utána átmentem, mint a neurológus. Ha végignézzünk az újságokat, az interneten ez meg az, bárki, ha bármikor azt gondolta volna, hogy ez a 2 gyerek választás után túléli, és olyan, mint én meg a te, hogy focizni fog, az tényleg, mondom, nem tudom másképpen ezt mondani, hogy tényleg akkor ez tévedés volt, lett volna. Mi tudtunk, és mindenki tudta, azt, hogy a 2 gyerek között valaki nagyon jó lesz, majdnem, mint egy normális ember, és valaki szenvedni fog. Vagy bele fog halni. Mind a kettő lehetett. De azt tudni kell, hogy de az a nagy siker, már siker, hogy 2 év után most is arról tudunk beszélni, hogy 2 gyerek megél. Ez nekem, mint egy neurológus, abszolút siker. Itt nincs téma, nincs vita, nincs semmi. Az, hogy egyik teljesen normális, abszolút közel a normális, az a másik meg ilyen szenvedett. Orvosilag, ha valaki ezt tanult, valaki ezt végignézte, valaki belement, és tudja valami az agyról, koponyáról, annak azt fog mondani, hogy tessék csak bemenni, megnézni az online-on és elolvasni, hogy ennél jobb siker, és ennél hosszabb azt, hogy eddig el, siker más melyik országban hányszor volt, azt tessék csak utána nézni, akkor megkapja ez válasz szerintem. A jó szó kooperáció. Az együtt megbeszéltek, eldöntöttek, és utána végrehajtották bizonyos, amikor kellett. Ez az egy. Másik, hogy emberileg is soha nem éreztünk, vagy soha nem érzett senki ott a bent kórházon belül, a takarítónéni se, hogy jaj, akkor ezek fehér emberek, ezek Európából jövő emberek, akkor ott messze kell maradni, meg vigyázni kell velük, mint mondjuk nem. A magyar csapatot nagyon érvezte az ottani dolgozók, ottani orvosok, ottani minden csapat, és mindig visszavárják jó szívvel, amikor mennek ez a kis csapat, hogy most hogy vannak, mit vannak. És szerintem ez egy nagy siker abból a szempontból is, hogy nem érzük, hogy a Magyarország, mint a Hungári és a Banglades, ez egy külön ország lenne. Itt, ebben az esetben tényleg mi úgy érzünk, hogy egy csapat, egy ország, és egy célra dolgoztunk. A főváros már túl volt terhelve. Az jelenti nekik azt, hogy ők már szerintem utóbbi 6 hónapja folyamatosan mondták, hogy haza akarnak menni, vidékre akarnak menni, mert nekik azt, hogy Dakából elhozták, és ottani mindennapos élet, mindegy, hogy hol, ez nehéz volt. Azt, hogy Európába jött, az nekik nehéz volt. Bizonyos dologat tényleg a kaja, a szállás, a ruha, a időjárás, minden más volt, és ők lehet, hogy valamikor nem mondom, hogy szenvedtek, hanem kell, hogy más volt, ezt így mondanám, de ők akkor is álmodozták. Egy remény és egy álom, ami benne, különösen az anyukám mindig azt mondta, neki az nem zavart semmi, amikor a nap végén ő ült, és azt gondolkozta, hogy egyszer majd ez a gyerek, 2 gyerek lesz. És azért szerintem ők nagyon-nagyon örültek, és itt ez az a ermény. Plusz, azt tudni kell, hogy egyik gyerek már magyarul több szót tud mondani, meg ilyen verseket tud mondani. Az egy nagy siker. Egy ilyen gyerek megtanult utána, nem akkor, utána, és mikor tanul egy gyereket nem lehet csak úgy tanítani. Egy gyerek a Zsuzsától, vagy mástól megtanulja néhány ilyen verseket, csak akkor, amikor ő tényleg saját benne érzi,
hogy ezt a nyelvet, ezt a verset meg kell tanulni, és gyerek nagyon nehezen tanul, de az a gyerek azok megtanulta. És szerintem nekik ez a 7 hónapos magyarországi életes, amikor voltak itt, éltek, az tényleg ők, nem mondom, hogy élveztek, az biztos nem élveztek, mert más a időjárás, más a szokás, más volt a kaja, de ők jól éreztek, és az a remény benne volt, hogy ez a idő után jön a meg szép idő. A rehabilitáció, ezt tudjuk, hogy a rehabilitáció csapat, ez egy nagy csapat volt, ez volt belső csapat, külső csapat. Külső csapatban volt a CRP, ami hálásan köszönöm, hogy amikor kértünk tőlük, ez a Center for Rehabilitation of the Paralyzed, CRP-ból küldött, occupational therapist, physiotherapist, speech therapist, azok jöttek folyamatosan, és segítettek azt a csapat, ami bent volt a CMH-en belül. Ez egy közös csapat, és nem szabad elfelejteni, ami állandóan mondtam, hogy a cselekvésból, az a Zsuzsa, amikor ment, a Zsuzsa meg a Pataki folyamatosan leírta papíron, hogy mindennapos dologból, hogy lesz ez a rehabilitáció, mikor lesz, hogyan lesz megcsinálva. Sajnos, amikor jött a Covid, persze ez minden egy idő után hirtelen leállt, mert CRP-ból se tudtak ők bemenni, a terapeuták, aki belül volt, azoknak meg korlátozott mozgás volt, és a szerencse volt az, hogy anyukája ekközben megtanult valamennyire ezek a gyerekeket, valamilyen folyamatot, ami ő tartotta, ami ő követte, és a Zsuzsa folyamatosan majdnem mindennapos kapcsolatban volt a anyukájával, hogy mit csinált, hogy csinált, mi nem kellett, mert különben nagyon nehéz lett volna ezt a 2 gyereket, ezt a 1,5 évig viselni, és utána szerencsésen hazaküldeni. De az első lehetőség, amikor volt, akkor persze ott volt a Szilárd, aki folyamatosan ment. A következő lehetőség, amikor adódott, kívülről menni, akkor ők is valamikor ment, persze fenntartva minden szabály, és az anyukája, mivel pontosan mindennapi kapcsolat volt a Zsuzsával, ő folytatta a rehabilitációnak egy kis részét. Ha belegondolom, hogy ha nem lett volna Covid, akkor tuti biztos, hogy a CRP, a CMH, meg ezt a magyarországi segítségével ennél jobb eredményt elérhettünk volna. Lehet, hogy a másik gyereken, ha lett volna több lehetőség, meg több orvost kívülről hozni most, rehabilitáció fázisban, akkor lehet, az eredmény a másik gyereknál is kicsit jobb lett volna. Bangladesh egy fejlődő ország. Ott vannak fizikoterápiusok, vagy gyógytornászok mindenfele, de mi másképpen dolgozunk, és ők soha nem látták egy ilyen esetet. Nekik abszolút nem új, hanem nekik ez abszolút, mint a más bolygóból odaéjött volna ezt az eset. És ha nem Pető Intézet, meg a Zsuzsa, ez a 2 helyről, forrásról nem lett volna megmondva, megmutatva, hogy kell csinálni a módszer, nem csak az módszerek, mert mit kell csinálni, de azt, hogy a kooperáció meglegyen, azért ott volt a CRP emberei, ott voltak a CMS-nek az emberei, de kellett, hogy milyen módszerrel, hogyan, ilyen gyerekek esetre, és persze ez világon Pető Intézet egyik leghíresebb, és ilyen típusú gyerekeknek más nincs a legjobb. És persze ők, amikor oda mentek, Zsuzsával leültek, és ez a 3-4 emberes csapat, amikor végigvették azt, hogy mit kell csinálni, hogyan kell csinálni, annak az eredményt most látunk. Lehet, hogy különben nem tudták volna, mert nem látták ilyen esetek, nem tudták volna, hogy mit kellett volna csinálni, hogy kellett volna csinálni. Most Magyarország egy olyan helyen áll, amikor 80-90-es években én végeztem az egyetemen, nem hiszem, hogy Magyarországon sok alapítvány lett volna, hogy külföldre menjen, de most Magyarország egy olyan helyen áll Európába, hogy onnan az alapítvány, mint Cselekvés, vagy bárki más, kimennek ilyen a fejlődő országokba, és segítenek, ahol kell. És ez engem is nagyon büszke, én is jól, vagy büszkenek érzem magam, hogy én is Magyarországon végeztem egy olyan egyetemen, ami nem csak világhírű, nem olyan országban, ahol az emberek
majdnem olyan, mint mi szoktunk mondani, hogy a magyarok olyan, mint az ázsiaiak lenne, nagyon családi, nagyon összetartó. És ez azt, hogy én itt végeztem, itt tanultam az életemnek a legfiatalabb időt. Persze én is büszke vagyok, de a kapcsolatról, a helyzetről, azt tudni kell, hogy Magyarország sokkal-sokkal jobb helyzetben van, sokkal erősebb lábon áll, de Magyarország nem felejtette el a kötelességet, és emberek, akik itt végezte az egyetemet, vagy aki teheti, azok összejöttek, mint ez az alapítvány, és segítenek olyan országokban, ahol kellene. Ez az egy, ami nagyon-nagyon-nagyon fontos. Másik azt, hogy ami akarok mondani, hogy nekünk előre kell látni. 2 év eltelt, ez a 2 gyereknek több lehetőség kell biztosítani, és én szerintem, én másképpen, ha visszanézem, akkor se csinálnék másképpen, mert szerintem egy nagyon-nagyon sikeres, egy ilyen, mint a robbantás, egy, mint a cunami. Ez a kapcsolatunkban egy ilyen, mint a cunami, a Magyarországot és a Bangladeset, a világ szembe egy olyan helyre tette, ami nem tudja senki elvinni. Ez az egy. Másik, azt, hogy valami másképpen csinál, ami mondtam, nem csinálnék másképpen semmit, csak annyit nekem a fejembe, ami folyamatosan forog, hogy ez a 2 gyerek tovább éljen, ez a 2 gyereknek nagy sikere legyen. Ha minimum nem, akkor az egy gyerek minimum éljen odaig, egészséges legyen, hogy a második gyereket tudja fogni, mellett másik testveret tudná hogy vigyázni. Ilyesmi nekem a fejembe forog, azért kell segítség Magyarországról, inkább arra kell koncentrálni, nem arra, hogy jaj, ez lehetett volna, az lehetett volna, hát lehetett volna sok mindent. Lehetett volna Amerikába elvinni, lehetett volna ide-oda, de biztos, hogy ekkora nagy siker lett volna? Biztos, hogy ott álltunk volna, ahol most állunk? Nem. Azért arra kell koncentrálni, hogy a siker, ami megcsináltunk, vagy meg lett, az legyen, és arra büszke legyünk, mindenki, aki kis pártot, nagy pártban volt együtt. Másik, azt is koncentrálni, hogy előre mi legyen, és a Magyarországtól, vagy a Cselekvés Alapítványtól én csak annyit akarok kérni, hogy nekünk meg kell védeni ez a 2 gyereket, plusz mellette ilyen sok esetek lesznek, ahol kellene segítség tőlük. 89-ben Magyarország jöttem, itt kellett 1 évet magyar nyelvet tanulni, és utána elkezdtünk az egyetemet. A első 5 ember, ez régebben úgy volt, hogy a Nemzetközi Előkészítő Intézet, ami Budaörsi úton volt, ott kellett volna 1 évet tölteni. Ott végeztünk az nyelv, biológiát, kémiát, fizikát, ilyen nagy tantárgyat végeztünk, és utána ide betettek a magyar csapatba, magyar nyelven járó orvostan hallgatókkal kezdtünk, és ott nem volt semmi különbség, hogy most én csak 1 év magyar tudással jöttem volna egyetemen, nem. És a SOTE-t választottam persze, és akkor a SOTE-be kerültem, itt végeztem, utána én hazamentem 98-ban, és ott én állami törvény szerint állami kórházba bekerültem az egyetemen, és akkor ott 1-2 évet ott kellett tölteni, utána onnan én kezdtem neurológus pályára futni, és közben 2 évig voltam Szingapurban, ott én epilepszia és foglalkoztam, mert az nekem a kedvencem. Utána onnan mentem Angliába, én Angliába diplomoztam, a Queen Square, Institute of Queen Square, ami Londonban van, és visszamentem. Amikor visszamentem, akkor én csatlakoztam CRP-hez, voltam CRP-nak 2008-ig egészségügyi főnök, ott végeztem, és utána CRP, Center for Rehabilitation of the Paralyzed, és az, ami ott van a Dakkába, ott dolgoztam én pár évig, és akkor amikor ott végeztem, igazából nem végeztem közben, meg jött egy lehetőség a Bangladesbe, a Bangabandhu Sheikh Mujib Medical University, ami egyetlen orvosi egyetem, ott csatlakozni, mint neurológus, plusz, mint egy training coordinator, az oktatási koordinációs főnökként az autizmus meg a neurodevelopmental disabilities-nek egy központját kinyitni, és ott
most is dolgozom, mint ugyanaz, az egyetemen neurológia osztályon neurológusként, plusz a Institute of Pediatric Neurodisorder and Autism ott oktatási koordinátorként dolgozom. Én ide úgy csatlakoztam, mondtam, hogy a Magyarország, sok ember nem ment vissza Magyarországról, akik végeztek, hát én büszke vagyok, hogy ott vagyok, és én mindig azt szoktam mondani, hogy én félig magyar vagyok, nem mondom, hogy teljesen egész, de én félig magyar vagyok, és azért, amikor én hallottam, hogy van magyar csapat, aki ilyeneket dolgozik, én próbálkoztam, hogy persze, hogy ha bármiképpen tudok használva lenni, bármiképpen tudok velük dolgozni, mert ez egy büszkeség, ez egy abszolút, nem csak nyelvgyakorlat, ez egy abszolút büszkeség, hogy ott vagyok mellettük. És én felhívtam a CMH-t, és akkor CMH-en beszéltem az Imuval, dr. Imuval, és akkor ő mondta, hogy persze, holnap reggel tessék csak jönni, és akkor ott vannak Oda mentem, láttam, hallottam azt a magyar nyelvet messzeről, hogy beszélgetnek, és akkor oda mentem, és már elkezdődött a téma, és már ott vagyok, és büszke vagyok, és örülök, hogy egy ilyen csapattal együtt tudtam dolgozni, és tudok dolgozni most is, és remélem jövőre is lesz lehetőség együtt dolgozni. Nekem nem az hogy mondjam, örömet okoz, hogy tudok beszélni magyarul, gyakorolni a magyar nyelvet, de az, hogy azt a melegséget érezni benne a magyarokban, akik ott vannak, akik jönnek Bangladesbe, és amikor együtt leülünk, beszélgetünk, azt a régi szép idő, 90-es, 80-es évben, mindig szemebe, az a legszebb város a világon, minden előjön, és ezt az élményt ott Bangladesbe ülve megkapni, vagy hogy szerezni, az persze én semmiképpen nem akarok elveszíteni.